Dick, ide csibészkedett. Van még egy koni szerintem. De ezt nem hozzátok le? Hatalmas paketlosszaim vannak. Úgyhogy... Nagy pakettos. Mondtam. Még egy olyan volt. Aj! Kifajtam! Nucsó. Ez tiéd. Amikor nagyon kell. Azt igen. Ha csak egy kicsi Kell hiányzik. szorítani. Kofidis. Itt jön. Halló? Tud mindent. Hashtag nem csalás. Nem ámítás? Dick. Cic. Hát ez ennyi. Ott Így is van. Nagyon szép, gyönyörű volt. Hát erre kértelek egész nap. Egész nap.